Vidiecký folklorový súbor Furmani s pásmom pri Nitrianskom vínečku. Ďakujeme veľmi pekne. Nyitrai Furmani folklórcsoportot látták, hogy ezért megköszönjük a vidám, hangulatos műsorokat. Vítam vás všetkých v mene Komárnomsko-Ostrenskej župnej slovenskej samosprávy a prajem vám krásne, nedeľné, predadventné popoludnie. A Komárom Esztergom vármegyei szlovák önkormányzat nevében köszöntöm Önöket, és kívánok valamennyiüknek szép adventváró vasárnap délután. Dovolte mi, aby som v našom kruhu privítala milých hostí, ktorí prijali naše pozvanie a prišli medzi nás. Engedjék meg, hogy köszöntsem kedves vendégeinket, akik elfogadták meghívásunkat és eljöttek közénk. Vítam parlamentného poslanca za obvod Ostrihom pána Gábora Erősa. Erős Gábor urat, térségünk országgyűlési képviselőjét. Predsedníčku celoštátnej slovenskej samosprávy Alžbetu Holderovú Račkovú. Holderné Racskó Erzsébetet, az Országos Szlovák Önkormányzat elnökasszonyt. Podpredsedu Komárňansko-Ostrihomskej župnej samosprávy pána doktora Gergely Szerencsésa. Dr. Szerencsés Gergelyt, a Komárom-Esztergom vármegyei közgyűlés alelnökét. Pani Silviu Vargovú, národnostnú referentku Nitrianskeho osvetového strediska. Varga Szilviát, a Nyitrai Kulturális Központ nemzetiségi referensét. Starostku obce Csívu Bernadettu Kostkovú Rokolyovú. Kosztályi Rokolya Bernadettet, Piliscsé polgármester asszonyt. Starostu obce Kesztyusz Sándora Juhásza. Juhász Sándor urat, Kesztyusz polgármesterét. Starostu obce Šáriša, pána Pavla Kovára, ktorému by som chcela poďakovať za možnosť usporiadať toto naše župné stretnutie z týchto prekrásnych priestorov kultúrneho domu. Kollár Károly, Sárisán polgármesterét, akinek szeretném megköszönni, hogy ismét itt ebben a gyönyörű művelődési házban rendezhetjük meg megyei találkozónkat. Pani Anikó Kovácsovú Molnárovú, prednostku obce Sárisák. Takácsné Molnár Anikót, Sárisák jegyzőjét. Vyštupujúce súbory z Nitry a Ščitár.
Köszöntöm a fellépő csoportokat Nyitráról és Csitáról. V neposlednom rade vás byli prítomní zo slovenských obcí našej župy. És nem utolsó sorban önöket, kedves barátaink, akik a megye szlovák településeiből érkeztek hozzánk. Už pred rokom sme sa rozhodli, že toto stretnutie adventného obdobia preložíme o týždeň skôr, aby mal každý možnosť vo vlastnej obci stráviť všetky adventné nedele, obdobia krásne, čarovné, plné očakávania. Már egy éve úgy döntöttünk, hogy ezt a találkozót az adventi időszakról áthelyezzük egy héttel korábbi időpontra, hogy mindenkinek lehetősége legyen az adventi vasárnapokat és a varázslatos várakozással teli időszakot a saját településén tölteni. Teraz by som poprosila o uvítacie slova pána Gábora Eroša, parlamentného poslanca. Most felkérem Erős Gáborra, hogy köszöntse a megjelenteket. Tisztelt polgármester asszony, tisztelt polgármester urak, tisztelt elöljárók, tisztelt jegyzőasszony, tisztelt hölgyeim és uraim! Engedjék meg, hogy először külön köszöntsem térségünkből Piliscsév, Kesztölt és Tardosról ide érkezett vendégeket, és nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a megyéből, a többi településről is. Ez a rendezvény sokkal több, mint gondolnánk. Advent váró. De mi is az advent? Az advent szerintem sokkal többet üzen nekünk embereknek, mint a sokan gondolnánk. Hit, remény, öröm, szeretet. Ezt végig gondoljuk, talán az utolsó gyertya a szeretet. A semmit nem érne, ha nincs az előző három. És ezek a gyertyák, és egyben az advent, tanítanak minket. Tanítanak arra, ami talán a mai világban a legeslegfontosabb. Az, hogy mi emberek egyek vagyunk. Teljesen mindegy, hol valók vagyunk. És szeretnünk kell egymást, és el kell egymást fogadnunk. És ezért ez a rendezvény, ami már hagyomány, és átolja a hagyományt, vármegyékben a szlovák nemzetiségek itt összejönnek. Mert tudják, hogy van egy közös múltjuk. Tudják, hogy van egy közös hagyományunk, amit ápolni kell és tovább kell adni. És ebben talán ez a legnagyobb erő. És igen, adventkor lassítanunk kell. Adventkor vissza kell vonulni. Adventkor oda kell menni a szeretteink közé. Mert az ad nekünk itt bent erőt. Az ad nekünk a jövőre olyan erőforrást, amivel meg tudjuk a világ dolgait utána könnyíteni, és tudjuk azt a szeretetet sugározni, ami igenis a jövő nemzedéknek kell. És megmutatni nekik, igen, ha emberként tekintünk egymásra, és el tudjuk egymást fogadni hovatartozástól függetlenül, akkor van jövőnk, és könnyebb lesz a jövő. Akkor van az igazi béke. És úgy, hogy a Jóistennek mindenki egy volt, nekünk igenis ezt kell közvetíteni. Jó magam, ebben hiszek. Segítik meg egy magánjellegű dolog. Mikor édesanyám utolsó szava is azok voltak, testvéreim és felém. Vigyázzatok egymásra, szeressétek egymást. Ez ennél több. Mert nekünk embereknek is így kell egymással lennünk. Elfogadni a másikat és tisztelni. A szlovák nemzetiségének a magyart, a magyarnak a németet, a svábot. Mert ez így szép, így együtt szép. Nem vagyunk egyformák, természetesen. Nincs két egyforma fa, nincs egy-két forma virág. Mégis, ha együtt vannak, akkor olyan csodás és szép. Mint mi emberek.
Azért szép és jó, mert mind különbözőek vagyunk. És ha elfogadjuk így egymást, akkor szerintem semmi probléma nincs. Én mindenkinek kívánok nagyon szép meghitt adventi készülődést. Mindenkinek azt kívánok, vigyék igenis azt a hírt. Szeretnünk kell egymást és tisztelni. És adventkor, mikor eljutunk a karácsonyig, és ott állunk a fa alatt, azt az érzést semmi nem tudja cserélni. Mikor ott látjuk a kis gyermekeket, családban, boldogságban, örömben, annál jobb szeretem nincs a világ. És akkor elgondolkodunk egy kicsit, kell ennél több? Szerintem nem. Kell ennél több, ami itt van? Nem. Eljönnek, együtt vannak, a megyek különböző pontjairól, és tisztelik, örülnek, és érzik azt, hogy ápoljuk a hagyományt, szeretjük egymást. Csak ezt így kell a mindennapunkban is. Megtisztelő, hogy itt lehetek, megtisztelő, hogy meghívtak, és egyben elnézést is kell kérnem, hogy majd távozok egy idő után, a gyermekskörfúra is van még a feladatom, de higgyék el, mikor az ember eljön egy ilyen eseményre, és elmegy, akkor úgy egy olyan energiát és erőt kap, ami igenis tovább tudja vinni az embert. Hogy van értelme és van jövőnk. Mert emberek vagyunk. Mindenkinek boldog adventet, áldott karácsonyt kívánok, és remélem ezt a hagyományt, amit önök itt ápolnak és visznek, még nagyon-nagyon sok helyben lesz. Köszönöm szépen! Most elkérjük a Hervé Racska Erzsébet asszonyt, hogy üdvözölje vendégeinket. Krásne nové provezin popoludjétáján každému. Gyönyörű novemberi téli délutánt kívánok mindenkinek. Ako aj pán poslanec hovoril, pomaly prichádza obdobie, keď by sme mali trošku spomaliť vo svojom živote a trošku sa sústrediť na tú prípravu na najkrajšie sviatky roka, na Vianoce. Hogy képviselő is mondta, lassan elérkezik az az időszak az évben, amikor eljön az ideje, hogy egy kicsit elassítsunk, hogy fel tudjunk készülni az év legszebb ünnepére, a karácsonyra. Vždy, keď ma pozvete na toto krásne podujatie, si uvedomím tú kontinuitu prítomnosti našich predkov v tomto priestore. Mindig, amikor meghívnak erre az eseményre, akkor tudatosul bennem az a folyamatossága az elődeink jelenlétének ebben a térségben. Môžete sa pýtať prečo. Kérdezhetik, hogy miért. Vždy, keď sa stretávame v niektorom z panických kultúrnych domov, ktoré nám pripomínajú dnes už minulosť, ale aj odvetvie, ktoré zabezpečovalo tužívajúcim ľuďom dlhé stáročia živobytie. Mindig valamelyik bányász művelődési házban találkozunk. Ezek a művelődési házak ma már a múltat idézik föl, hiszen a bányászat lényegében megszűnt ebben a térségben. De fontos, hogy emlékezzünk rá, és nagyon örülök annak, hogy ennek a művelődési háznak is bányászközösségi tér a neve, mert hiszen hosszú ideig ez volt az ágazat, amely az elődeinknek megélhetést biztosított ebben a térségben. Ale rodia sa aj nové tradície, napríklad včerajší ples Slovákov z okolia Pešti, ktorý je pomenovaný po páračkách, ale je to vlastne iba zámienka na to, aby sa stretávali a aby z toho stretnutia sa zrodila nejaká nová tradícia. Születnek új hagyományok is, például tegnap jártam a Pest környéki szlovákok hagyományos tolfosztó báljában, ahol se toll nincsen, se fosztás nincsen, csak az öröm, hogy találkozhatnak pont azért, mert ezt az eseményt, vagy ezt a régi szokást kitalálták maguknak, és egyfajta ürügyként szolgál arra, hogy együtt töltsenek egy szép estét. Takisto si myslím, že úprimne
Uplynulo už niekoľko rokov od vtedy, ako sa pravidelne stretávajú Slováci z Komaniansko-Ostrihomskej župy, zo župy, kde tunajšia župná samospráva bola hádam prvá z tých, ktoré si v tom novom systéme, keď sa zakladali aj župné samosprávy, našla svoje poslanie a svoju úlohu. Tehát ez is egy hagyományos találkozó, hiszen a Komárom-Esztergom vármegyei szlovák önkormányzatban az új rendszerben, amikor már megyei nemzetiségi önkormányzatokat is tudtunk választani, volt az első, amely megtalálta a helyét ebben a rendszerben, és kitalálta, hogy mi az, amit a helyi önkormányzatok, helyi nemzetiségi önkormányzatok és az országos nemzetiségi önkormányzatok mellett fel szeretne vagy fel tudna vállalni. Toto stretnutie je iba jedna z tých úloh, ktoré vzala na seba táto samospráva, ale myslím si, že aj na tomto stretnutí sa ukáže ďalšia dôležitá vec, ktorú veľmi dobre robia, a to je budovanie cezhraničných kultúrnych vzťahov, čoho prejavy vidíme tu dnes tiež. Ez volt az első olyan dolog, amit szerettem volna megemlíteni, de nagyon fontos az is, hogy fontosnak tartja ez az önkormányzat a határon átnyúló kapcsolatoknak az ápolását is, és hát ez a mai rendezvény is az egyik megnyilvánulása annak, hogy ez milyen jól működik, és nagyon örülök, hogy Szlovákiából is itt vannak, és már hagyományosan itt vannak a vendégeink. Ja mám vždy radosť z toho, keď je toto stretnutie, lebo je to signál aj pre mňa, že áno, treba spomaliť, že pomaly prichádzajú Vianoce a pomalejšími krokmi sa k ním treba približovať. Nekem azért is kedves ez a rendezvény, mert mindig ez az első olyan esemény, amelyen ott vagyok, és amelyen megkapom a jelzést, hogy eljött az idő, hogy lassítsuk, hiszen hamarosan itt van a karácsony. Ja sa teším aj na rozhovory s vami aj po programe, aj na tie známe tváre, ktoré tu vždy stretávam a na ktorých vidím radosť z toho, že sme tu spolu. Mindig örülök a lehetőségnek, hogy beszélgethetünk a műsor után, és annak is örülök, hogy vidám arcokat látok, amelyekről azt lehet leolvasni, hogy örülnek annak, hogy együtt lehetünk, és alkalom nyílik arra, hogy eltöltsünk együtt egy kis időt. Ja každému prajem krásne popoludnie a organizátorom ďakujem za to, že vždy pripravia túto akciu. Mindenkinek kellemes délutánt kívánok, a szervezőknek pedig köszönöm szépen, hogy ezt a gyönyörű rendezvényt most már hagyományosan minden évben megszervezik. Ďakujem za možnosť, ďakujem, že ste si ma vypočuli, köszönöm a lehetőséget és köszönöm, hogy meghallgattak. Tento krásny čas bude dostatočný na vnútornú prípravu a precítenie týchto pre nás krásnych sviatkov. Használjuk ki az előttünk álló gyönyörű időszakot arra, hogy felkészüljünk a csodálatos ünnepre, ne csak az otthonainkat készítjük fel, hanem teljes szívvel és lélekkel készülünk a karácsonyra. Vyzdobme si nielen príbytky, ale aj celým srdcom a dušou sa pripravme na najkrajšie sviatky roka, na Vianoce. O kultúrny program sa nám postaral náš spoluorganizátor Osvetové stredisko v Nitre. S týmto máme už viac ako 16 rokov nadviazanú spoluprácu na poli kultúry. Az ünnepi műsorról idén is a Nyitrai Kulturális Központ gondoskodott, amely intézménnyel már több mint 16 éve együttműködési megállapodást kötöttünk. V programe uvidíte. Na začiatku ste videli furmany v prvom stupe, ale budete vidieť ešte dvakrát. Ich vedúcim je Marian Hlavatý, po nich vystupí spevácka skupina Doščitár, vedúcov je Etelka Makušová. A mai fellépőink a Nyitrai Furmanyi folklórcsoport, akiket már láthatunk a műsor elején, vezetőjük Marian Hlavatý, zenei vezetőjük Erik Szitár, és a Csitári Menyeske kórust fogják még látni, vezetőjük Etelka Makušová. Teraz už odovzdávam na miesto účinkujúcim. Prajem dobré publikum a nám krásny umelecký zážitok z vystúpenia. Átadom a színpadot a
és nekünk valamennyiünknek szép élményeket kívánok.
Boží, mestečku Betleme tam na slame leží. Hej, bratku, daj ti popisku, či neočuješ Režanielsku? Ejva, čujem hlas radostný, červený, jaravý, tárkavý bez kosti. Ale či sa mi to tak zdá, alebo náš bača na psov pízda. Či ho máme poslúchnuť a do Betlema zabehnúť? Neveru ho poslúchnime, do Betlema zabehnúť. A pritom si poskočme. miesto zlata miru dať. Ja ti oferujem takú ovečku, aby si mala poriadny kožušok a dobrú polievku. Ja ti, Ježiško, oferujem takú jaterničku, čo ti sama skočí na rajničku. Vezmi sebe zmys a dobrý kus. A
a keď nie 4, tak 3, keď nie 3, tak 2, a keď nie 2, tak 1, ale za to hodný. Ženy sa vaté, kuricu vaté, husy sedlaté, teličky rezaté, ibičky strakaté. Píšem vám tieto slávne sviatky, že by ste nepili vody ani kvapky, len vínko, pálenku a horec, aby vám vyrastol veľký jarec. A Pán vám žehnaj. Ďakujem všetkým účinkujúcim vo svojom, ako aj v mene nás tu všetkých prítomných za ohromný kultúrny program. Magam és valamennyi jelenlévő nevében megköszönöm a fellépőknek a nagyszerű kulturális programot. Ale zároveň by som chcela, aby prišli sem na pódium vedúci skupiny zo Sárisáku Svätého Štefana. Egy kis hibát szeretnék jóvá tenni. Szeretnék idehívni a Sárisáki Szent István egyházi kórus vezetőjét, akiknek ismét megköszönjük, hogy milyen szépen énekeltek, és nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadták a meghívást időszakban. Mi voltunk a hibásak valóban, csak gondoltuk, hogy megspórolunk 5-6 lépcsőt, és az elején nem jövünk el a színpadra. A teraz na záver mi už neostáva nič iné, ako vás pozvať na posedenie pri čajičku a krásnej slovenské pesničke, hudbe, na malú preľakventnú spoločnú besedu alebo hostenie. És most szeretném meghívni önöket egy kis teázásra, baráti beszélgetésre, miközben még hallgathatjuk szlovákiai vendégeink dalait, zenét. Všetkým vám prajem veľa zdravia a šťastia, pokojnú rodinnú atmosféru na prípravu najkrajších sviatkov roku na Vianoce. Kívánok mindannyiunknak jó egészséget, boldogságot és békés, meghitt készülődést az év legszebb ünnepére. Prežite sviatočné dni v láske a porozumení spoločne s celou rodinou. Toto všetko vám prajem v mene Komárňansko-Ostravskej slovenskej samosprávy. Éljék át az ünnepnapokat szeretetben, megértésben, családunk körében. Mindezt kívánom önöknek a Komárom-Esztergom vármegyei szlovák önkormányzat nevében. Ďakujem pekne. Köszönöm szépen!
čaj.